Szepüljetek! Menjetek közelebb! Hogy gyertek! És itt van! Jó, bajettoznak! De várjál, hogy fel, ott van olyan tud. És bevonulnak. És egyenjék megint azt hagyta a fielány. Mint a Suzi. És veszem magamat is egy sor. Jó, most ennyi elég is belőlem. Szép a hajam. Aha, húzza menni. Hol van Lenny? Ez is rád, ne segálj engem. Várj. Hiába takarod magad látszol. Nem baj. Ez tök jó. Nem lesz. Itt van róla a képen. Nekem Ránidal van. Nos. Most Suzi balettozni. Kezdedet még egyszer, ha kérhetnénk? Jól menem. De ebben a készségben jó. Azt vagy a tékos mindened? Na most Reni jön. Én mindegy. Én tudom, az nem képezben. Hát ez az. És nyomtatjuk. Ezzel veszem magam. Mert nem csinálta semmi hülyesége. Fiú, mutasd meg neki. És csináld ezt is. Itt Google-t, gyere fel! Gyere fel! Csak kész.